Kurva anyját, lemerül. Gondoltam, hogy ez lesz, mert nézted azt a sok szart. És néztem. De hogy nem, testvérem. Peti, menj ma arrébb. Nyomj a Szilárd! Az meg, Peti. Szilárd! Ez az! Szép Szilárd! Szép! Gyerünk, Szilárd! Megvan! Kabog, jó! Ennyi! Megvan! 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 Egy perc alatt, bazd meg ez is! Az menj el azt egyenest!